meghallod, de meg, a napot nem tudnám megmondani, azt nem tudom mondani, februárban volt. A február közepe vége fele lehet. Nagyon hideg volt. Milyen évben? De mivel olyan közel laktam, tessék? Milyen 1988. évben? 1988. Oké. Okay. Mondjad tovább. Ilyen vékony dzsekiben voltam, ugye mondom, 5 percre laktam onnan, és kiszaladtam, hogy szikit vegyek, mikor jöttem visszafelé páncéllal, ugye már páncéllal ott találkoztam, ő egy szomszédom volt, három blokkal, más előbb lakott gyermekkori barátom volt. Ki ez a páncél? Visszafele. Bocs. Páncél Zoli, Isten nyugtassa, meghalt 2009. augusztusban, szívinfarktus kapott, azt mondják a kocsiába. De ketten voltunk. Oké. Okay. A nevét merem mondani, mert már nincs köztünk, úgyhogy nem. Nem. Annál több bántódáson a szegénynek nem lehet. És mi történt? És akkor ugye a kocsi behúzott, a kék rendőrkocsi behúzott, az áró. Mindenki hova? Az időben ég. Ez pontosan hol volt? Ez pontosan a régi posta elő. Oké. Okay. Kiszállt be a kocsi, kiszállt ki a kocsiból? A legislegelső, mely kiszállt a kocsiból, az Moldován volt. Ő ült az ablak felől, utána kiszállt pop, kinyílt hátul az ajtó, az áróba, kijöttek ezek a pufi rendőrök, Moldován odajött hozzám, azt kérdezte, Csefács, mely, nézte Zolit, és úgy álomvágot érte, tehát egy orrba, úgy kicsit úgy elszédültem, mert megmondom az őszintén, egyszer vissza is akartam ütni. Uh-huh. Tehát valami történt ott, érted, akkor ezek lefogtak, pufik, és akkor Moldován kezdett ütni, és akkor a másik azt mondja, lász eszed, ahogy jó a pop. Közben Zolies kapott, mondom már úgy akkor, hogy mikor kezdtek ütni, értelem, miután leestem, még arra emlékeztem, hogy mondta a másik, hogy dőj möke, önke, szufle. Érted? És ezt Moldován mondtam. Dőjke, önke, szufle. Úgyhogy addig üttek, hogy rosszul lettünk. Hallod, egy komplekt, úgy csak jajgattam, tehát most, hogy mesélem neked, eszembe jutott, ugye a saját hangomot hallottam, mondtam, hogy jaj. És akkor valakik jöttek, valami emberek, már hallottam hangokat, és akkor gyorsan felkaptak, onnan a pufik betettek hátul a kocsiba. És elhajtottak. De tudod, olyan érdekes, hogy mikor az ember ilyen, hogy mondják, van egy olyan másodlagos hangok, úgy gondoltam, érted, hogy visznek a rendőrségre, már egyébre mire gondol az ember, tudod, hogy biztos visznek vallat, biztos megtudtak valamit, amit nem kellett volna megtudjanak rólam. Minden járt, ugye az eszembe, hogy ültem, csak az volt a feltűnő, tudod, hogy túl sokat ment a kocsi. Hát mondom, úgy lehet, így a magamban mondtam, biztos, hogy nem a rendőrségre visznek. Már túl sokat megyünk. És akkor így felnéztem, vagy valami, és kérdeztem, hogy unde, sup. Úgy fejbe rúgott egyik katona. Érte, hogy az nekem be is tette a kaput. Már következőben, amikor magamhoz tértem, akkor a hóba voltam, kezeim majdnem megfagyva, tiszta vér, Zoli ott volt mellettem, ő is a hóba, és fenyőkkel körbe voltunk véve. Egymás, úgy én magamhoz tértem, és akkor kezdtem rázni, Zoli, gyeres. Nagyon hideg volt, nagyon hideg volt, ugye. Biztos volt olyan mínusz 25-28 között. De úgy látszik, hogy az volt a jó, hogy haslag voltunk a hóba beledobva, tudod? Uh-huh. És a franc tudja miért, mi valószínű, hogy az
az attól tértem magamhoz, vagy attól jöttem magamhoz. Nehol, most sem tudom megmagyarázni, hogy tértem én magamhoz. És szélnéztünk, hol vagyunk, próbáltuk kitalálni, hol vagyunk, mondom, te vittek a rendőrségre, akkor biztos, hogy ott a Suda fele vagyunk, ez a Suda a városnak a másik részén van, olyan értelemben, hogy a Suda tó Szentlélek fele van, tudod, mind Szent fele, a városnak a másik járatánál. Ugye, mert hát az útunkban, az agyamban úgy járt, hogyha az út a rendőrség fele ment, de nem tudom, hogy ezt még mondtam magamban, hogy a rendőrség, ha arra kellett, hogy menjen a kocsi. Én így gondoltam. Uh-huh. És magunkhoz tértünk, és most bámészkodtunk, most mit csinálunk? Mondom, erre fele megyünk, hallod, de úgy körülbelül, mondom, menjünk valamára, hát itt nem ülhetünk, ha megfagyunk. És elindultunk itt, és az volt a szerencse, hogy egy olyan 100 méterre körülbelül kocsinyomok voltak, tudod. Ezt jelzem neked, hogy körülbelül olyan, mondom, a cigit, mikor kimentem venni, 8:30 fele volt, aztán utána tudtam meg, hogy ez 1 órakor volt. Éjjel 1-kor. Úgyhogy sok időbe telt ez az egész, mert nekem rövidebbnek tűnt akkor, na ugye nem emlékeztem sok dologra, miután rosszul lettem. És elindultunk gyalog, és akkor megláttuk a 100 méterre a nyomokat, és mentünk a nyom után, tudod. És beértünk a Hargitai, az udvarhely fele menő út a Hargitán, tudod. Uh-huh. Hát úgy körülbelül a Széchentől lennebb az erdőből, onnan jöttünk ki, Szereda fele, körülbelül egy olyan 500 méterre. Most mit csinálunk? Hát megláttam egy kocsit, egy ilyen faszállító kocsit, tudod, ilyen, akkor is jártak éjszaka is. Akkor még nem tudtam, hogy faszállító, de láttam a két lámpát a kocsinak, kiálltam az út közepébe, a szememet behúntam, a kezemet felemeltem, hallod, egy korom sötét volt. És a kocsi megállt. És felvett a sofőr, és ugye kezdtünk tideregni ott a melegítés, valamennyire működött a kocsiba. És akkor a sofőr, emlékszem, hogy Zoli azt mondta, hogy megyek haza, azt mondja, hogy nem akarom, azt mondja a feleséged, engemet is meglássa, hogy nehogy nézünk is, én veled voltam. A feleségem egy kicsit olyan hercs volt, nagyon protektív volt, családcentrikus, nem nagyon szerette, hogy a barátokkal, s, tudod, nem akarta Zoli magyarázkodni, hogy vajon mi történt, mert megmondom az őszintén, nem is nagyon tudtuk, hogy mi történt. És a sofőr hazavitt. De már emlékszem, hogy alig tudtam menni. Átkarolt, és mondta, hogy na mondjad, hol laksz, és mutattam neki, hol lakok, és neki támasztott az ajtónak, megnyomta a csengőt, és ott hagyott. A feleségem kinyitott az ajtót, és én úgy bástam, mint a csutak az ajtón. Másnap az ajtóm alatt benyomtak egy felhívást, hogy ki kell menjek a rendőrségre, és ennyi. Mondtak, melyik szobába, arrafelé sem mentem. Én mondom, ha én kimegyek, nekem annyi lesz. Aztán próbálkoztam legtöbbet otthon tartózkodni, és az év áprilisban nekiindultam az őt határnak. Április 20-án este a V12-ös vonattal elmentem Brassóba, Brassóból Aradra, Aradról Kürtösre, és ott Kürtösön mentem át. És kiszedtem Magyarországra 21-én reggel, hajnal 4 órakor ott voltam Magyarországon. Visszatérve
erre az egész eseményre. Nem mentél orvoshoz? Nem. Hogy megállapítsák, hogy... Jaj, hallod, de olyan nem volt, hogy megállapítsák. Hát én akkor, nekem akkor már ki volt szűrve a léme, most is azt mondom neked, és akkor is úgy éreztem, hogy azt akarták, hogy halljak meg. És hallod, én áprilisig, amíg ki nem szöktem, és semmilyen intézmény, semmilyen hivatalos helyre, mondom, a házból is csak esténként mentem ki, nagyon megijedtem. Mondom, meg voltam arról győződve, hogy ki akartak nyílni. Másképp nem tudtam megmagyarázni, hogy miért vittek olyan messze ki. Már azért oda Hargita nincs olyan közel Szereda ahhoz. És miért dobtak oda ki? Érted? Tehát hogy mentem volna orvoshoz? Még akkor kellett volna nekem, menjek orvoshoz. Más világ volt. Persze, csak azért kérdezem, mert ugye ma, tanú már nincsen, ugye mivel meghalt az a barátod, hogyan lehetne bebizonyítani ezt bíróságon, törvényszéken? Hát hallod-e például, hogy néztem ki, és amilyen voltam, és ami történt velem, érted, az a feleségem látta. Még van egy nagyon jó barátom, aki akkorjában tudott róla, de tőle meg kell kérdezzem, tudod már. Erről mi sokat beszéltünk, csak nem vagyok abban biztos, hogy ő akkor mertem-e mondani, nem vagyok biztos, hogy elmondtam sok embernek akkor, mi történt, tudod? Már nem, senkiben nem tudtam megbízni, alade. Megmondom az őszintét, 3-ból 5 besugó volt. Tehát a besugó. Nem hivatalosan, tudod, nem voltak egyszerűen hivatalosan, de hogy jól nézzenek ki, valami hülyeséget csináltak, tudod, elárultak, vagy na. Értem. Kerüljenek börtönbe, vagy mit tudom. Igen. Tehát nem nagyon mártam. Hallod, én az, hogy én szembe merek állni Moldovannal, és ezt elmerem mondani, és tudod, mi volna az érdekes, ha ezt a Pop Iliét meg lehetne találni. Érted? Ez a Pop Ilié vele volt. Ez szekus volt? Ez szekus volt, ez 100%-os szekus volt. Hallod, azt is elmondom, hogy nézett ki. Kopacodott, fekete, de úgy előkopacodott, ugye az oldalán még haja volt, fekete bajusza volt, és körülbelül olyan 1,65 magas volt. És Pop Ilie, biztos, hogy úgy hívták. Biztos 100%-os. Körülbelül mennyi idős, most lehet olyan 65 éves. Hányan voltak, akik megvertek akkor? Hát volt 4 pufi, Moldova és a másik.